Sok szeretettel köszöntök mindenkit. Ezen az új csatornán először sziasztok. Elindult az új csatorna, amelyen a gyűjteményeimet fogom bemutatni. Ugye van már egy ehhez hasonló az egyes a fő csatorna, de ott a DVD gyűjteményeimről van szó többnyire, úgyhogy a DVD gyűjtemények miatt lesz megosztott tartalom is majd ezen a csatornán. Hogyha, hát nem is a DVD, hanem a Blu-ray, tehát hogyha filmes gyűjtemények kerülnek hozzám, az nyilván az egyes csatornára is föl fog kerülni, illetve ide is majd gyűjteményhez tartozik, de sok minden más egyebet gyűjtök, sajnos. Úgyhogy itt leginkább gyűjteményekkel kapcsolatos dolgok és videók fognak fölkerülni. A hangsúly fönnmaradt, mert nem tudtam, hogy átvezessek-e vagy nem, de inkább átvezetek. Szóval most viszont így legelső videó gyanánt belepróbálnék egy jelenleg eléggé népszerű dologba, ami focis kártya kibontása lenne. Adrenaline XL, az nem tudom, hogy jelente bármit is, de hogy prémium, és hogy 10 darab kártya lesz benne, 6 darab normál, 3 speciális és 1 darab limited. Hát kíváncsi leszek, hogy mit fog sikerülni ebből kibontani, úgyhogy nézzük is meg. Bonjuk ki, és aztán meglátjuk, hogy mikbe futunk majd bele. Hoppá, ez már egy érdekesebb dolog, vajon? Egy Pedri. Ilyenem már van. Egy ilyen De Bruyne-nem, azt hiszem. Így van egy Carrasco. Egy Romagnoli. Egy Ruben Dias. Egy Joe Willock. Egy Weverton. Az Evertonnak a tesója ő, a Weverton. Jorginho. Danilo Pereira. És Joaquim Piquerez. Egy Premium Pedri. Nos, ezek voltak benne ebben a csomagban, így első bontásra. Most az eBay-en ezt láttam, hogy ez 2500 forint környékén megy külföldön. Láttam ebből már értékesebb lapokat is, én úgy gondolom. Ha valaki szeretné ezt a csomagot megnyerni, akkor nem kell mást tennie, csak annyit, hogy az egyes csatornán nem régen kikerült tavalyi második fél éves film összeszedéseket, film összegyűjtéseket tartalmazó videóból megmondja, hogy hány darab fémdobozt vásároltam a tavalyi évben. Aki ezt kommentben megírja, ez alá a videó alá, tehát a darabszámot, hogy hány darabot, azok között ezt nagyon szívesen kisorsolom. Úgyhogy megnyerhető ez a csomag. Úgyhogy ennyi lett volna ez a kezdő videó, lesz majd tartalom itt is, bőven igyekszem majd föltölteni és pakolgatni. Köszi szépen mindenkinek a megtisztelő figyelmet, tetszett a videó, nyomjatok a like gombra, és hogyha akartok más csomagokat is, hogy bontsak, mert ha lájkoltok, akkor az nekem jó lesz, és akkor bontok csomagot, lesz sok, meg sok nyereményjáték is. Ja, úgyhogy lájkoljatok, iratkozzatok fel, aztán majd találkozunk, addig is legyetek jók, sziasztok!